Nagy tisztelettel és szeretettel jelentem, elkövettem azt a hibát, hogy nem indítottam el a kamerát. Elmutatom újra. Fogjuk az üres vásznunkat, fölhúzunk egy négyzet területet, majd bejelöljük a négyzetnek a felét. Behúzunk egy X-et, és ez lesz a szemünknek a közepe, a pupilla. Itt kihagytam egy területet, amit fehéren hagyunk, vagy tisztán hagyunk. Ez a innen érkező fény. És ebből az irányból kapjuk a fényt. Ez az oldal lesz majd a világos, ez az oldal lesz a sötét, ami pont a fordítottja annak, amit egy normál, tömör tárgynál tanulunk. A fény irányából kell, hogy világosabb legyen minden. És a túloldalról árnyékos. Igen ám, de a folyadékkal teli tárgyaknál, ez esetben a szemnél is, hogyha tárgynak tekintjük, ami folyadékkal van föltöltve, ott a fény felüli oldal benyeli a fényt, a folyadékok vezetik a fényt, és a víz különösen ilyen, és a túloldal lesz a sötétebb, pontosabban össze vagyok zavarodva. A fény felüli oldal a sötét, és a túloldalra vezeti át a fényt, és itt lesz világos. Vízcseppet is így kell festeni. Ezt gyorsan meg is tudnám mutatni itt. Meg is próbáljuk. Fönn, tehát hogyha vízcseppet hogy festünk, veszünk egy ilyen középszürkét. Ha ide festünk egy karikát, ez lesz az árnyékos oldal, innen kapjuk a fényt. Akkor veszünk egy sötétebb árnyalatot. Veszünk egy még sötétebb árnyalatot, és a fény felüli oldal a sötét, a túloldal a fényes. Kicsit meggyorsítjuk, vissza a világosabbba. Az átmenetnek tökéletesnek kell lenni ahhoz, hogy szeresse a szemünk. A vízcsepp így működik, hogy innen kapja a fényt, és ez az oldal lesz a sötét. A szem ugyanígy kell, hogy működjön, mert folyadék van benne. Ez az oldala a sötét. Pupilla az fekete, pontosabban ez egy fény nélküli, ha nem tévedek, lyuk, ahol bemegy a fény, de feketének látjuk. Ez a tulajdonképpen a legsötétebb pontja a szemünknek. Mérete változó, hiszen fényre összehúzódik, és kitágul a pupilla, mert gyakorlatilag a folyadékon belül egy lyukként működik, kamerának a fókuszálásához hasonlóan fényre is reagál. A régi
lencséken volt ilyen funkció, mostani digitálisban már nincsen. Csodálatos a 21. századi technika, hogy ezeket meg tudja oldani mechanika nélkül. És csodálatos lesz ez a kép is. Egyszerű. És ugyanúgy, mint a vízcseppet, elkezdem ebbe az irányba árnyékolni, vagy világosítani ez esetben. Így, és nagyjából kész is van a lényeg. Most elkezdjük tovább sötétíteni. Lehet bátrabban is akár, de inkább óvatosak legyetek. Kicsit a szempillákkal is játszunk, haladjunk. Nagyszerű.
Nagy tisztelettel és szeretettel üdvözlök mindenkit. Hogyan fessünk szemet? Először is gyorsan képzeletben képzeljük el, hogy a szemünk hova fog kiférni. Igen ám, de a szem ugye egy teljes szemgolyó. A golyót szabályosan megrajzolni, hát csináljuk azt, hogy kijelölünk egy négyzetnyi területet. Nézegessük, hogy az körülbelül egy szabályos, nézzük mekkora az, ekkora, talán így szabályos terület. Ugye ennek itt egy közepe, itt és itt mondjuk, de berajzolunk egy golyót, vagy egy kört. Ez a kör lesz a szemgolyónak a mérete, kimaxoljuk a területet. Azon belül szintén halvány szürkével, fekete-fehér lesz a kép, megrajzolhatjuk akár az X-et is, lássuk a közepét, ugye itt lesz majd a pupilla, legyen ekkora körülbelül, és körülötte az íris, ha ez a helyes szó rá, a szemnek a színes felülete, ez pedig a fekete pupilla lesz majd. És ez megvan, kijelöljük a szemünknek az egyik végét, ez legyen itt majd a könycsatorna, majd itt lesz. Fönt lemetszünk belőle egy kicsit. Itt is lejjebb futunk. Így hozhatjuk még lejjebb ezt a részt. Most látom, hogy ez ide fusson be. Így. Itt is így. Így. Majd alatta elhúzzuk. Csodás. Innen ebbe az irányba. Így. Már könycsepp is csurog. Itt még ezek csak jó híg jelölések. Az se baj, hogyha ettől szürke lesz a felület. Kicsit. Én 3 árnyalatot használok hozzá, és 3 ecsetet tulajdonképpen. 2 közepeset és egy vékonyabb ecsetet, de összességében ez lényegtelen. Feketét használok, csak van egy fekete színem, kevertem egy szürkét, nem tudom mennyire látszik, így talán, előre bekevertem egy szürkét, és be van készítve a fehér is, ezek befőttes üvegeknek a kupakjaiba vannak bekészítve, így talán látszik majd, itt vannak, na így talán jobban látszik, belevetjük ezt is. Igen. Jó, vegyük bele.